Első 16 évemet egy börzsönyi faluban töltöttem, Nagyorosziban, szüleimmel és 4 testvéremmel. Körülöttem a börzsöny, a Drégei vár és közvetlen közelünkben a fenyves, az erdő, dimbes dombos mező, ez a színes, gyönyörű táj. Egy kicsi, ősi világ volt ez, amit olyan hosszú időn át nem találtam többé. Szeretem anyám arcát az arcomon, ahogy a szemével magamra nézek. Génjeit testemben hordozom, anyám lelkével élek. Túléltem őt, vagy inkább ő önmagát, mikor a méhébe fogadott engem, és véréből adta nekem át, hogy mivé kell majd lennem. És most így, itt a tükörben hirtelen megszólítom saját magam, hogy mama, a döbbenet teszi ezt velem. Rám villan szembogara. Áldott legyen a nap, hogy megszülettél, és hogy nekem is te adtál életet. És nevetsz rám, mint régen nevettél, ha vigaszt várt gyermeked. Mégis, ha félek, mondd meg, ki véd meg? Mert te erős vagy, de én se bátor, se merész nem vagyok. Tudom, hogy meghalok, s félek a haláltól. Kell-e mondanom, hogy miattad élek? Ahogy élnie kell fán a levélnek, minden nyár, amit te veled megérek, tiéd. Imádkozz, hogy sokáig éljek. Harangozni én nagyon szeretek. Harangozok is sokat. Kívülről kell felmenni a toronyba, ott lógnak a kötelek a 3 harang alatt. Feltrappol az ember, felkanyarog a csiga lépcsőn, aztán visszafelé meg lerohanva. De ha felmászok a létrán egészen a harangokig, ott körben van 4 ablak. A temetőszög felé még zsalugátár sincs benne. Kicsit átbújok a nagy harang alatt, és nézhetem végig a nagy sort, a kis utcát, a szurdokot, az alsó temetővel, az utcákon, aki ember megy, csak olyan, mintha valami bogár volna. A lovak a szekerekkel meg tisztára játékok. Még a kuglipályát is látom a nagy vendéglő udvarán. Olyan, mint a kancaállás keresztapámnál. Fecske rakott fészket az ereszünk alatt. Látok benne 3 éhes kismadarat. Kikinyújtogatják pirosló csőrüket, ahogy anyjuk hozza finom ételüket. Szeretik a hernyót meg a bogarakat, nagyra tátott csőrük gyorsan utána kap. Ahogy Fecske mama a szájukba rakja, vigyáz, hogy ebédjét mindegyik megkapja. Őszre már az új házunkból járok iskolába, akkor aztán senki nem mer csúfolni. Láthatják, hogy nem hazudtam. A mi házunkon torony is lesz, és a vizet is a csapon engedjük a bögrébe, mint az urak. Még Tóbinak sincs ilyen háza. Csak nekünk lesz, mert édesapám meg tudja csinálni. Most is milyen szép dombocskát csinált ide az ajtó elé. Ez lesz a sziklakert, de ha már készen lesz a házunk, oda kerül eléje. A
kövezett út mellé, ami kivezet az országúthoz. Mindig is kivételes felelősségérzettől vezettetve hiteles krónikása akart lenni korának, és ezért is nincsenek súlytalan művei. Mindig is érezte a szavak súlyának fontosságát, mert meghallotta a kor azon parancsait, amelyek arra figyelmeztették, nem hallgathatja el a szorító gondokat. Színt kell vallania, állást kell foglalnia a korkérdésekben, és mindig a pozitív tartalmak, pozitív eszmények védelmében. Hallottátok hírét Drégely várának? Ott volt az én otthonom, hol hősök árnyai járnak. Őseim királyi urak, zászlós vitézek, s oroszi a hely, hogy nevéből idézek, falu nekem, hazám, népem, nemzetem, honom, s kiszemelt első vitéznek. Díszpolgár, neves személy lett a rangom egy pótolhatatlan, hű közösségben, hol az őseim és sírjaik örökre magukhoz kötnek engem. Falum krónikása vagyok, nemzetemé. Viselem gondjait, élem az örömét, nyíltan, el nem rejtem. Általuk érzem, enyém mégis e föld, a haza. Miattuk nincs más hely, mely jobban vonzana.